Szivar ég a számban, leülök a bárban, megnézem a filmet, ennyi az élet. Üdvözöllek titeket, ez itt a Szivarmesék 5. adása, és természetesen beszélgető partnerem Horváth Gergely. Köszönöm szépen, Dani, sziasztok, üdvözlöm a kedves hallgatókat és nézőket, és köszönöm a meghívást. Én köszönöm, hogy elfogadtad. Alapjában véve szerintem el kellett oda jutnunk, hogy legyen a múltkori megbeszélés, a múltkori kis adásunk után egy olyan kis kiteljesedés ennek az egésznek, hogy szerintem az egyik legfontosabb állomás, hogy téged bemutassunk, és közben azért én azt mondom, hogy mindenkitől elnézést kérek az orrhangomtól, mert beteg voltam a múlt héten, volt hőemelkedésem is. Közeleg a halálom. Nem. Megmentlek, meglásd. Férfiként. De túléltem, úgy néz ki, úgyhogy végig ezzel a hanggal fogom játolmácsolni szinte az egészet. Szóval visszatérve, nagyon szépen köszönöm azt, hogy elfogadtad, és úgy gondoltam, hogy a múltkori adás után mindenképpen kell egy olyan adás, ahol neked az életutatot bemutatjuk, ugyanis ha én jól tudom, akkor per pillanat nagyon kevés szivarszomelié van a világon. Magyarországon, ha minden igaz, 3-an vagytok, a mostani tudásom szerint. Így van. És alapjában véve akkor, amikor letettétek, mert nagyjából 1-2 évvel, vagy talán... Nem én voltam az első magyarok között, de azt hiszem, hogy egy-két év különbség van köztetek, így amikor leraktátok, és annak a leglényegesebb része, hogy akkor, amikor leraktátok, akkor igazán más volt a követelményrendszer, ha jól tudom, és most is, és erről mesélnél nekünk párat? Igazából ez a program, ez a Hunters and Franco és a Habanos SC igazából közreműködésével jött létre. Ugye ezt úgy hívják, hogy Master of Havana Cigars, ez egy certificate, amit a Hunters and Franco abban az időben az úgy működött, hogy kiválasztották az embereket, akik ugye a szivarvilágban dolgoztak Londonban, és úgy látták, hogy van mondjuk benne potenciál, illetve ők döntötték el, illetve ők beálltak fel bizonyos embereknek ezt a lehetőséget, és hozzám is fordultak, hogy Jane McGee volt az, aki megkért arra, vagy megkérdezte, hogy esetleg érdekel engem. És ugye abban az időben ez a vizsga, ez egy egész napos vizsga volt kint a Hunters and Franco-nak a központjában, reggel nem tudom 8:30-tól délután 4-ig, írásbeli teszt, szóbeli teszt, kvázi szivart kellett felismerni, illetve volt egy-két ilyen szomeliés feladat is, illetve amikor ugye párosítani kellett, ajánlani kellett italt szivar mellé. Tehát abban az időben ugye, tehát most már abban az időben a Hunters and Franco-nak nagyon-nagyon fontos volt, hogy legyenek a legjobb helyeken dolgozzanak ezzel a képesítéssel, joglevéllel rendelkező szivarszakértők. Manapság, ugye ez 2017-ben történt, akkor raktam le sikeresen a vizsgámat, most már egyre több ember számára elérhető, tehát nyilván itt azon van a hangsúly, hogy minél többen igazából konyítsanak a kubai szivarokhoz, mert ugye mi a kubai szivarokra voltunk specializálva. Jelen pillanatban, Dani, hogy hogyan működik, illetve mik az elvárások, azt így most nem tudom neked pontosan. Én úgy hallottam, hogy abban az időben körülbelül ilyen, de cáfoljál meg, hogy 4-5 ezer oldalas kis tanulmány volt, összvisz. Figyelj, igazából mindent kellett tudni, tehát ugye ez nem csak kellett igazából érteni, illetve tudni kellett ezt, hogy hogyan termesztik a dohányt, mindent a fermentációról, igazából mindent az érlelésről, az összes létező addig kiadott szivart tudni kell, de ugye ez úgy képzeld el, hogyha mondjuk volt egy szivarméret a vizsgán, és mondjuk te nem azt írtad, hogy a Robusta az 50x124-es, hanem 50x123-as, vagy 125-ös, akkor az nyilván ez már nem volt jó válasz, tehát nagyon sokan elhasaltak igazából pont a tesznek azon a részen, amikor a méreteket kellett pontosan megadni, de ugyanúgy akkor rákérdezhettek, tehát ugye rákérdeztek bármire, tehát ugye megkérdezhették, hogy a nagyon-nagyon régi kiadásokat, hogy mikor élt az a brand, mikor szüntették meg az adott szivarformátumot, azt mondjuk mettől meddig gyártották. Tehát hogyha belegondolsz, igazából több ezer szivart kellett igazából memorizálni, illetve arra emlékezni, pontosan az adott pillanatban, amikor megkérdezik, hogy az szivar azt mikor adták ki, és illetve tehát milyen paraméterekkel rendelkezik. Nem volt egy egyszerű feladat igazából. Meddig kellett tanulnod rá?
Hát igazából én Mennyi volt a felkészülés, inkább így kérdezem? Nevetni fogsz, vagyis hát abban az időben, hogy az Alfred Dunhill-nél dolgoztam, és a boltnak a GM-je, az volt, igazából volt főnökünk, ő tudta, hogy én le akarom rakni ezt a vizsgát, és ugye, hogy közeledett a vizsgának a napja, én kértem tőle egy hét szabadságot. Tehát mondom, kiveszik egy hét szabadságot, és akkor fel tudok készülni, nyilván előtte már azért tanultam meg, hát hogyha ez azoknak a legegyszerűbb, akik szivarboltban dolgoznak. Tehát nekem kvázi sokkal könnyebb volt felkészülni, mint azoknak, akik nem szivarboltban vagy szivariparban dolgoztak. Minden nap megfogtam a szivarokat, ugye nagyon könnyen tudtam memorizálni a szivarméreteket, meg ugye az mégis abban a környezetben sokkal könnyebb volt megtanulni, illetve beszippantani a friss információkat, és ugye kértem egy hét szabadságot, és volt kedves főnököm azt mondta, hogy figyelj, hogy nem mehetsz el szabadságra. Kaptam 4 napot, ugye ez a hétvégével, azt hiszem hétfőn volt a vizsga, és volt csütörtök, péntek, szombat, vasárnap, tehát volt 4 napom arra, hogy amit már korábban megtanultam, az átrágjam, és de azt úgy képzeled, Dani, hogy én úgy készültem fel, hogy tényleg amit így, nem tudom, el tudsz így képzelni, hogy volt egy kupac papírgalassin a szobám közepén, és akkor ugye megpróbáltam leírni, és az összes méretet, leírtam méretnemét, és akkor mellé írtam, hogy mit kell róla tudni. Ha egy millimétert tévesztettem, vagy mondjuk egy évszámot elmondtam, akkor összegyűrtem, bedobtam a szoba közepére, és addig gyakoroltam, amíg nem tudtam mindent tökéletesen. Tehát ez volt igazán. Mekkora hegy volt? Hát nem kicsi, Dani, nem kicsi. egy kisebb domb, nem mondjuk kisebb domb. Hogyha egy átlag hétköznapi ember eszébe jutna az, hogy most szivarszomelié lenne, vagy szeretne lenni pontosabban, akkor el tud indulni, vagy nem tud ezen indulni? El tud indulni, ugye mindig többen is megkérdezték, hogy hogyan lehet ezzel igazából megismerkedni. Hát mondom, a legjobb, én nagyon sokat kérdeztem. Tehát, hogyha vannak olyan ismerőseitek, akik mondjuk ezzel foglalkoznak, és mondjuk érdekel ez a szivarvilág, nyilván az interneten rengeteg információ felelhető, ugyanúgy, hogy van olyan ismerősök, és ez a legjobb módszer, akkor mindig kérdezni kell, megkérdezni, hogy és kóstolni kell a szivarokat, mert ugye tehát olyan, hogy valaki mindent tud a szivarokról, ez nem létezik, tehát ez egy illúzió, el nem érhető cél. Viszont, hogyha van olyan ismerősöd, aki mondjuk ezzel foglalkozik, akkor tőle nagyon-nagyon sok információt be tudsz szerezni, megtanulni. Nem beszélve arról, hogy szerintem aki ért a szivarokhoz, mindig örömmel osztja meg az információt másokkal. Tehát meg természetesen lehet nagyon kiváló könyveket vásárolni, rengeteg adatot le lehet tölteni az internetről, tehát igazából nem néz, de azt mondom, hogy a legfontosabb, hogy éljél ebben a világban. Tehát, hogyha nem igazából csak meg akarod csinálni a szivarvizsgát, de úgy, hogy közben nem érdekelnek a szivarok, vagy egyáltalán nem érdekel, vagy a gasztronómia, vagy tehát nem élsz ebben, vagy nem igazából vonz ez a világ, akkor nagyon nehezen fogod. De ezt itthon élve is meg le lehet ezt a vizsgát tenni? Magyarországon nem, ez csak az Egyesült Királyságban lehet, Londonban lehet lerakni, ugye Hunters and Francau-nak a főhadiszállásán, ki Nyugat-Londonban, és ugye angol nyelven természetesen. Természetesen, az nagyon jó. Mennyi idő volt a sulit? Figyelj, nincs, tehát ezt úgy képzeled, hogy nincs, ezt megmondják, hogy tehát azért volt ez azért mindig ez mindenki gondolom meglepődött, akinek felajánlották, mert ugye számítottál arra, hogy na majd lehet, hogy akkor engem kiválaszt a Hunters and Francau, szerintem ezzel mindenki így volt. Én voltam egyébként a 29. az Egyesült Királyságban, aki sikeresen lerakta ezt a vizsgát, vagy megszerezte ezt a képesítést, vagy oklevelet, viszont hogyha kiválasztna Hunters and Francau, neked már eleve tudnod kell elég sok mindent. Tehát hozzá, amikor odajött a Jimmy, akkor is így teljesen ilyen, annyira izgatott lettem, hogy én lehetek, biztosítjátok ezt a lehetőséget, felajánljátok. És mondta a Jimmy, hogy persze, mert nagyon-nagyon kedveljük azt, ahogy igazából hozzáállsz szivarvilághoz. Nincs tananyag, azt megmondják, hogy még van egy tananyag, a World of Habanos, ez egy könyv, amit a Hunters and Francau adott ki a Habanos eszével, több nyelven is egyébként elérhető, spanyol, német, természetesen angolul, magyarul nem. Nyilván ezt megtanulod, ez alap, de ahhoz nagyon sokat kell utána olvasni, illetve kell ilyen kis kutatómunkát végezni, mert nyilván olyanra is fel kell készülni, amire nem számítasz, tehát mindig fel kell készülni. De azt mondták, hogy ez a könyv egy ilyen 400 oldal környékén, hát figyelj, nincs oldal. annyi, szerintem nincs annyi, hát ez egy ilyen nem túl vastag, azt mondom, egy könyv, de hogyha azt megtanulod, csak a váz az egész tudás. Igen, azt akartam, hogy mire eljutsz oda, hogy mit szeretnél, azt még nem is tudom, hogy kivel beszéltem, és nem akarok hazudni, de hogy körülbelül... Szabó Attival talán lehet, hogy neki ő is de azt tudom, hogy a végére azt mondta, akivel beszéltem, hogy körülbelül ilyen 4000 oldal jött hát ki neki sok minden. Tehát nekem is minden jegyzetek, meg ugye az összes könyvből nyilván, amit nem tudtam kimásolni, vagy lefénymásolni, akkor azt leírtam. Tehát akkor összegezzük Magyarországon mindent is kell tudni. Magyarországon nem lehet letenni, mindent is kell tudnod, tehát mind a kubai, mind a nem kubai szivarokról. Nem, ez kubai. A kubai szivarokról.
És mellette, akkor az most hogy van, hogy lehet valaki szivar szomelié nem kubaiból, és lehet valaki szivar szomelié kubai szivarokból? Igazából, mivel Londonban, ugye London az a kubai szivar kultúrának a fellegvára, vagy epicentruma, tehát ebből kifolyólag ugye mi is, tehát nyilván kubai szivarokra specializáltunk, illetve a Hunter San Franco, nyilván ez egy több mint 300 éves cég, ők kubai szivarokat hoznak be az országba, illetve ezeket értékesítik, tehát ott abban az időben, amikor ezt megcsináltam, én nem is tudtam, hogy létezik nem kubai szivar. Tehát nyilván annyira benne éltem, és annyira a kubai szivarokra fókuszáltuk, hogy nem volt egyszerűen így... De mikor jött neked ez a szivarozás? Remek kérdés. 2009-ben... Fel kellett vezetni, köszönöm Dániel. Tényleg most arról beszélünk, hogy igen, 2009. június 5-én érkeztem meg Londonba, pont a barátaim akkor egy hete kimentek, sajnos nem tudtam... Ebből a célból? Nem, hát igazából kimentem szerencsét próbálni, másfél év, tényleg csak az, hogy kipróbáljam milyen London, vendéglátás, zéró vendéglátói ipari tapasztalattal. Egy évig dolgoztam június 5-én megérkeztem, és pont a barátaim akkor, a baráttársak akkor utaztak ki Szent Martinra, ugye a karibi térségből, és nem tudtam velük menni, de mondtam, hogy nekem most fontosabb dolgom van, ugye fel kell térképeznem, fel kell terepeznem, tehát ki kell ismernem Londont. Nyilván az elején ez egy elég furcsa érzés volt, illetve honvágy miatt sem éreztem magam annyira jól. Mindegy, és ugye egy évig dolgoztam egy angol pubban, klasszikus angol pub, és akkor utána bekerültem egy privát klubba, az Alfred Dunhill, ugye Private Members Clubba, ahol tulajdonképpen az első szivaromat, ugye Nikter Dávid barátomnak köszönhetem, egy születésnapot ünnepeltünk, és hozott 2009-es H. Magnum 48-as limitált szériás szivar. Ez volt az első szivar, amikor azt, amit néztünk most? Nem, az egy H. Magnum, az Magnum 50-es volt, az Magnum 50, meg az sima. Szerdán itt voltunk, és néztünk a Kirbynek a David of London, igen, ott néztünk bocsánat, az AJ Patelnek, ugye ahol dolgoztam, a Numbers Cavendishről néztünk egy ilyen kis videót. Nem az a Magnum 50-es volt, az egy standard production, hanem ez a limitált szériás H. Chapman 48 Magnum volt 2009-ben, ez volt az első kubai szivarom. Ezt hogyan tudtad értékelni? Tehát, érdekes, 5-en szivaroztunk, ha jól emlékszem, abból szerintem 3 embernek nagyon-nagyon nem jött be, tehát ők azóta se szivaroznak, 2-en meg szivarozunk. Tehát nekem ugye az első szivarom, holott nem az volt az első kubai szivarom. Előttem, vagy mindenki ugyanazt? Nem, mindenki ugyanazt szívta. Dávid hozta a klubból, 48-as Magnum, fantasztikus volt, holott azt sem tudtam igazából, hogy hova tegyem, tehát nem tudtam, ugye nyilván előtte már szívtam egy szivart még tínédzser koromban, de azt inkább hagyjuk, mert ez egy nagyon-nagyon rossz élmény volt, mai napig emlékszem rá. 48-as Magnum, és akkor utána bekerültem ugye a klubba, és akkor úgy kezdtünk, úgy Dávid mindig hozott szivart, vagy akkor én vásároltam egyet, és akkor elkezdtem így érdeklődni a kubai szivarok iránt, ugyanis a Dunhill, tehát a Borden House, ami ott van Mayfairben, ott van a Flagship Store, meg a privát klub. Melyik étterembe kezdtél el dolgozni? Ez az Alfred Dunhill, De alapból is abban, amikor kiírtál? Na, amikor kimentem, akkor egy angol pubban dolgoztam, a Chepstow, ez volt a neve. Oh. Ez egy Notting Gate Station-től. És hogyan kerültél át? Dávid barátom felhívott, hogy keresnek az étterembe kvázi ilyen food runner-t, aki kiviszi az ételeket. És akkor mondtam a Dávidnak, hogy jó, hát engem érdekel. Egy évig voltam Londonban, és akkor találkoztam az Assistant General Managerre, volt egy meetingünk, és emlékszem, utána kérdeztem, hogy annyira jól sikerült, hogy Dávidtól kérdeztem, hogy milyen volt a meeting, és akkor azt mondja, hogy figyelj, ez Adil el volt a helyben, és srác, Dávid, ez korábban kellett volna hozzá, hogy milyen jó fej, stb. És így kerültem be a klubba. Tehát London egyik legprivátabb Members Clubjáról beszélünk, fantasztikus hely tényleg. Na mindegy, és akkor ott kezdtem el dolgozni az étteremben, aztán ugye akkor 4,5 év után átmentem volt ez egy cég, ugye privát klub és a Flagship Store az Alfred Dunhill brandnek, és ott kezdtem el igazából. Ugye volt a klubban a lunch barban, ott volt egy szép Daniel Humidor, tele szivarokkal, és akkor ugye hát én ott dolgoztam, bár mögött tudnom kellett, mire senki nem mondta, hogy ez micsoda, nem értett senki a szivarokhoz, és akkor egy autodidakta módon elkezdtem így azzal. Tehát ugye én úgy gondoltam, hogy ha már ilyen helyen megadatott, hogy ilyen helyen dolgozhassak, akkor ugye nyilván az volt a legkevesebb, hogy mindent tudok mindenről. És ugye ez nyilván vonatkozott a szivarokra, és elkezdtem tanulni, és volt egy kis könyvecske, megtanultam mindent, elolvastam éppen azokat a könyveket, amelyeket ott árultuk a lunchbarban. És akkor 4,5 év, 2015-ben, akkor jött át a Boltnak a general manager, az Ismail, és akkor kérdezte, hogy mondta, hogy figyelj Gergő, keres a Laura lent, a kolléganőm,
volt kollega, volt főnököm, egy asszisztens, és akkor én azt mondtam, hogy addigra ugye már nyilván tudtam, hogy mi az, hogy White Churchill, Partagaz D4, az alapszivarokat természetesen ismertem, meg a történetet is. Tehát 5,5 év után kerültél közvetlen. 4,5 év után de kerültem. De egy éved, utána Ja igen, 2009-2010-ben szívtam az első szivart. 5,5 évvel kerültél közvetlen 14 éve, igen. És akkor ugye ugye Laura mellé kerültem helyettesként, és akkor egy hónap vagy másfél hónap után Laura elment a cégtől, és akkor én ott voltam zöldfülűként, hogy én voltam az Alfred Dunhill szivarboltnak a menedzsere, mert ugye kellett egy menedzser, és akkor így, akkor viszont ez olyan nyomást igazából helyezett rám, hogy akkor úgy gondoltam, hogy akkor tényleg, akkor, hogy eddig keményen készültem, meg tanultam, akkor aztán most tényleg így bele kell vettenem saját magamat így a mélyvízbe, és most per pillanat 2015 környékén jár? Ez 2015. Mi szólna, hogyha most közben meggyújtanánk a szivart? Jaj, Danikám, ez remek ötlet. Mit kaptunk már? Most Ez egy nagy kedvencem, most nem a szivarokra fókuszálunk, de ez egy Vegafina, tehát ez nem friss kiadás, de Magyarországon szerintem pár hónapja elérhető, ez a Vegafinának a 1998-as szériájából ez egy Lancero, de én azt mondom, hogy egy vékonyabb, igazából Lancero és a Churchill között van valahol félúton, a 42-es gyűrűméret, és szerintem én a Vegafinának nagy kedvelője vagyok, és ez igazából egy ilyen nagyon kis elegáns. Hát ez egy olyan 17 centi, azt mondom 16,5 körülbelül, tehát ugye a hossza az tudod, megegyezik. nagyobbat mondom. Igen, hossza az megegyezik, azt mondom, hogy egy Churchill hosszával, úgyhogy olyan 170 mm lehet. Okay. Köszönöm szépen. És én nagyon kedvelem a Vegafinának a 1998-as szériáját. Ez a vágózni mindig nagyon jól működik. Örülök neki. Pedig ez nem egy mai darab, ha jól látom. Nem, nagyon nem. Gyújtó? Vagy a kedvedért hoztam szórólángos? Igen, szórólángos, köszönöm szépen. Skalpoltad vagy vágtad? Múltkor már ugye említettem, hogy én szinte mindig sima, skalpoltam, csak leszettem a kepet, de ez egy tényleg egy nagyon jó konstrukció. Hát megint nem tudjuk elmondani azt, hogy milyen máshogy vágva, nyilván az íz az nem változik. Majd egyszer kipróbáljuk, igen. Nem tudom, nekem a V-vágó, illetve ez az ékvágó, ez azért néha egyébként szoktam használni a punchot, hát ugye a bullet cutter, vagy punch cutter, vagy lyukasztó, igen, fúró, vagy nem az lyukasztó. Azt is szoktam használni inkább ilyen talán vékonyabb szivaroknál, viszont az ékvágó az nekem nagyon, tehát nem kellemetlen, tehát az annyira élesen vágja ugye pont a közepén, a szivar közepén, hogy néha nekem zavarja igazából így. Tehát az érzés nem annyira kellemes. Elméletileg az ékvágót az pont azért hozták létre, hogy az éles vágása miatt úgy nincsen pernye a szivarban. Elképzelhető meg ugye, amit múltkor meséltem az egyik epizódban, hogy ugye nagyobb a felület, tehát ugye koncentrált a füst nagyobb felületen igazából jön ki a füst a szivarból. Nyilván ez így is van, de nem tudom, hát mindenkinek más. Nagyon könnyű. Van egyébként egy kedves közönségünk, ugye természetesen a rendező az még mindig a rendezőnk újra itt van. Igen, és most már megtudta, hogy producer is egyben, igen, most már nagyon örült neki. Rendező és producer, igazából csak ébérér van nálunk. Aztán most hát van még kettő résztvevőnk. Még nem egy nagyon kedves hölgy, igen. Még nem adtuk ki azt, hogy kinek mi a feladata. Nem áruljuk el, hogy kikről van szó. Meg egy nagyon kedves barátunk, egy legenda a whisky iparban, azt kell, hogy mondjam. Szexádról, lehet, hogy most már lassan ki is találjátok, hogy kiről van szó. Elmondom, hogy Dávid. Noella és Dávid egyébként, a kedves meghívott vendég. Szóval folytassuk. Na 2015, igen. 2015-nél tartunk. És akkor 2015... Oda kerültél, hirtelen menedzser lettél. De itt tényleg egyik napról a másikra. De várj, egyik napról a másikra menedzser lettél, és akkor már voltak ilyen melósok, akik mondjuk alattad dolgoztak? Hát igazából, tehát azt úgy képzel el, hogy az egész Alfred Dunhill-nál ugye több boltunk is volt, vagy ugye hát abban az időben több bolttal is rendelkezett a cég, tehát ugye Londonban volt talán 3 ugye Alfred Dunhill store, és hol ott nem árultak mindenhol szivarokat, viszont én voltam a cégnél az egyetlen, aki értett a szivarokhoz. Tehát ezt így képzeld el. És te melyikben voltál? Én a Flagship Store, a Borden House, ahol volt a klub is. Tehát ez egy gyönyörű most hát igazából, jól emlékszem, akkor 1723 és 25 között építették, tehát most 300 éves az épület. Ez a Davis Street,
ez a Mayfair, ez a Berkeley Square és a Bond Street között van a Davis Streeten, tehát egy gyönyörű szép. Ez az egyetlen egy olyan épület, azt hiszem úgy mondják, hogy Detached House Londonban, Mayfairben, amelyik egy különálló épület, tehát nem csatlakozik az épület egy másik épület. Ez fantasztikus épület. Coco Chanel lakott ott pár évig vagy pár hónapig, tehát ilyen elég fontos, nagy jelentőséggel bíró épület, és 2015, és ugye hát nyilván nagyon-nagyon izgatott voltam, meg hát úgy képzeld el, hogy az Alfred Dunhill szivarbolt, ez egy walk-in humidor igazából, az alaksorában ugye az épületnek, ahol egyébként volt az órás igazából műhely, akkor volt egy privát körülbelül azt mondom, hogy 12 férőhelyes csúcs minőségű hangrendszerrel felszerelt mozi. Ugye ez volt a tulajdonosnak, a Mr. Rupertnek így az egyik kedvence, mindig jött a klubba, mindig oda ment be, és akkor egy fantasztikus projektor, tényleg olyan hangrendszer, hogy elképesztő. És akkor ugye ott volt még egy ilyen hatalmas nagy pipa vitrin, de hát ezt úgy képzel régi antik bútorokkal, tehát bemész a Borden House-ba és így tátvalod a szád, hogy néz ki. Tehát ugye a bútorok is kb. Azt mondom, nem 300 éves bútorok voltak benne, de így azt mondom, hogy így az előző, nem tudom, század közepén elején készült bútorok, vagy talán még idősebb bútorok is voltak benne. És ugye a boltban eleve ez egy ilyen légkondicionált helység, azt mondják, hogy Londonban az egyik legjobb rendszert használják, ugyanis ugye nem úgy volt megoldva, hogy volt a bejárat mellett egy különálló kis szoba, ahol egy német cég által készített, azt úgy építették be, tehát ez egy akkora volt maga a rendszer, mint mondjuk mint egy kétajtós szekrény körülbelül akkora. És akkor kinyitott, és akkor nagyon digitális panel, ott ugye mindig volt egy cég, aki mindig jött, és ugye beállították, hogyha valami nem működött, és ilyen 18-19 fokon, tehát igen, 19-20 Celsius fokon tartjuk a hőmérsékletet, ugye, és nyilván öltönyben voltam folyamatosan, tehát kellemes ott. 18 mindenhol, tehát minden ott ugye a rendszer 20 fokon tartotta a hőmérsékletet, a páratartalom meg ilyen 68-69% volt. És ugye volt ennek a walk-in humidornak van egy tehát igazából a központi része, hogy bemész, ott nagy asztal, körben U alakban szivar, kis, tehát tulajdonképpen pultok, vagy ilyen kis ferde, tehát 45 fokos szögben megdöntött polcok, ott voltak rajta a szivarok, és alatta meg fölötte számozott szivartároló dobozok, 249 darab volt. Tehát ezek ilyen, Alfred Dunhill mindig is híres volt arról, hogy a vendégeknek ez egy extra szolgáltatás volt, ugye nem kellett ezért fizetni, és akkor ugye minden, azt mondom, hogy a legnagyobb becsben tartott klienseinek ugye adott egy szivartárolót, és akkor tárolhatod a szivarét. Ebből kifolyólag kb. 84 000 szivart tároltunk a Dunhill szivarboltban, és taníts, figyelj, tehát igazából ami maga volt a csoda az, hogy én ugye, mivel menedzser voltam, hogy jogom van át kinyitni a szekrényeket, és én nem tudtam, hogy mi van benne, és olyan készleteket találtam, hogy tehát Davidoff hatalmas nagy készletek, Dunhill készletek, vintage szivarok, tehát úgy képzel a legöregebb doboz, amit találtam. Abból egyébként azt így kóstoltuk is egyszer már az a Partagasnak volt a 109-es vittolája, 40-es, 50-es években készült, tehát ilyen elképesztő készlet. És ugye nyilván amikor bementem, azt mondtam is a srácoknak a múltkor, hogyha mondjuk nem tudom, ballábbal keltem fel, nem voltam olyan jó formán, akkor bementem, random kinyitottam egy szekrényt, elhúztam a fedelét az 50-es kabnak, mert ugye azt hiszem, hogy mindenki tárolt, ugye az nyilván Box of 15? De igen, a 50 ez mindig az volt a standard, tehát ugye mindenki, akinek volt készlete, mindenkinek volt 50-es kebje, mert ugye az abban érlelőnek a szivarok legjobban, és akkor elhúztam így a fedelét, beleszagoltam, és akkor mindjárt jobb kedve derültem, és akkor minden nap így indult. Ja, ez egy fantasztikus élmény. Tehát azt mondod, hogy 249 embernek voltak ott a szivarjai. Szerintem egy kérdést azért mindenképpen megér. Volt olyan, aki elfelejtette, hogy ott van neki? Rengetegen. Tehát ugye ebben ez egy óriási probléma volt, hogy a készleteknek, tehát ugye ez a Dunhill, az első flagship store, az ott a German Streeten, ott 630 darab szivartároló volt. Az új flagship store, amit 2009-ben nyitottak meg, ott meg csak 249-et tudtak kialakítani. Tehát eleve volt egy cirka 400, amivel kezdeni kellett valamit. Ugye visszaadták fel, és akkor ugye ekkor történt meg az, hogy elkezdték felkeresni a tulajdonosokat. De hát, tehát 1940-es években valaki belerakott oda egy doboz szivart. Nem feltételezem, hogy ez egy 20 éves fiatal volt, hanem mondjuk egy 40-50 éves ember, az valószínű, hogy már akkor, amikor én ezt elkezdtem utána járni, hogy kihez tartoznak ezek a készletek, ő már valószínű, hogy nem is ért, sőt többször előfordult, hogy bejön egy hölgy, aki az eredeti tulajdonosnak a déd unokája volt, hogy hát igen, hogy úgy hallottam, hogy a papámnak vagy a nagyapámnak volt itt készlete. És akkor megnéztük a névlistát, mert ugye se e-mail cím nem létezett, se telefonszám, vagy ez a telefonszám már rég nem volt, nem élő, vagy nem működött.
és így nagyon-nagyon nehéz volt, és ugye többször velem kétszer előfordult, hogy bejött két fiatal hölgy, nyilván nem egyszerre, és akkor mondták, hogy a nagyapjuktól örökölték, eddig nem is foglalkoztak vele, csak kinyitottam a szekrényt, és olyan készlet volt nyilván mindenről, tehát én mindent átnéztem, tehát ugye az első dolgom, hogy csináltam egy ilyen stocktaket, és nyilván akkor nagyon akkurátusan mindig lekönyveltem, hogy milyen szivarok vannak benne, hogyha bejön egy vendég, akkor ugye általában az, hogy bejön egy klubtag, azt mondja, hogy akkor kinyitom, ez én vagyok, személyigazolvány, de általában ezt nem szoktuk elkérni, kinyitja a szekrényt, kiveszed a szivarokat, megnézi, általában vittek pár szálat, de legtöbbször azért jöttek be, hogy csak megnézzék, hogy vannak a szivarok. Bejöttek, és úgy kiraktad, neki egy polc, csak gyönyörködtek benne, jaj, de szép, visszarakták, köszönöm szépen, és mint egy év múlva visszajött, és megnézte a szivarokat. Tehát hogy... igen, volt ilyen többször, Dani. Ez nekünk, vagy nekem legalábbis felfogadatlan, bemegyek. Így van, tehát megnézném a szivart, elszívnám mindegyiket, és még ugyanennyit. Nem. Tehát figyelj, volt akitől a legöregebb szivar, amit valahogy szívtam, az egy Flor de Cano géppel sodor, kis celofánban, nem, gépi sodrású szivar, ezt egy Los Angeles-i Mr. Necol-tól kaptam, azt mondta, hogy 1937-es szivar, de neki volt egy több szivar, tehát általában volt olyan, és most jut eszembe, hogy a Cigar Aficionado-nak a tulajdonosa, Mr. Marvin Shanken, neki is van egy képje, és egyszer bejött a lánya, találkoztam a lányával, és mondta, hogy jaj, hát hogy voltam itt jártam Londonban, mondták, hogy ez milyen szuper szivar volt, és mondom, hogy azért felhívnám a figyelmét arra, hogy van az édesapjának itt egy szivarkészlete. Figyelj, ő is elfelejtette, ő nem tudott róla, és a Mr. Shanken sem tudta, hogy van egy szivarkészlet. Eredeti Dunhill szivarokkal, parádés szivarkészlettel, és Dani, figyelj, bejön a Mr. Necol, soha nem szívott szivart, tehát általában mindig bejött, adott egy-két szivart, elvitte a szivart, de ott nem szokott szivarozni. És azt mondja, Greg, nyisd ki nekem a 142-es keypad, és kivett, és volt neki a Monty A, ugye a Monte Cristo A, ez a Grand Corona méret, tehát nem tudom mikor változtatták meg ugye a lakkozás, de a régi dobozok, a 70-es években készült dobozok, azok ilyen nagyon sötét barnára voltak lakkozva. És Mr. Necolnak volt 3 doboz 73-as Monty A-ja, mindegyik, tehát egyikből sem szívott, és mindig az volt, hogy vedd ki a Montit, kiveszem a Montit, ilyen régi kartondoboz, de az is már ilyen be volt barnulva, meg át volt nedvesedve, kinyitom a szivart, és méz illata volt a szivarnak, és ez annyira hihetetlen, tehát ilyet nem éreztem azóta sem, mind a 373-as Montyát ki, és azért jött Mr. Necol. Greg, nyisd ki, szakoljuk meg a szivaromat, bejön Mr. Necol, kiveszem, fél, elképesztő, és utána elment, és nem szívta. Tehát sokan. Tehát valaki csak azért tartott a képet, hogy felhalmozza a szivarokat. Tehát most mondok egy példát, Mr. Binali ugye, az előző adásban volt róla szó, de neki az összes Grand Reserve-ja megvan, de úgy képzel, hogy van szerintem 50-60 doboz. Danikán nagyon ügyes vagy, ez igen, egy sárga vissza, van 50-60 doboz Glucitini, a Grand Reserve-ja, csak Grand rezervák, és azokat nem is nagyon szívja, persze. Tehát... Egy kipből mennyi fért el egy embernek? Volt 3 féle méret, volt egy, ami körülbelül ilyen, azt mondom, ilyen 50x50x50 centi volt. Hát egy kis kipben azt mondom, hogy nyilván mérettől függ, de egy olyan, 300-400 szivar elfért, és akkor volt 4 vagy 5 olyan, ami igazából szerintem majdnem több mint 1 méter mély volt, abba bele lehetett rakni, hát ilyen 2-3 ezer, szerintem 2000 szivar simán. És gondolom, akinek volt 5, tehát olyan készletek, mai napig olyan készleteket tárolnak ott. Volt olyan, hogy valakinek 5 Mr. Binalinak 5 volt. Igen. De hát, úgy képzel, annyira nagyvonalak voltak, és ez minden tagról elmondható, azt mondja, nyugodtan vegyél ki bármilyen szivart a szekrényemből. Soha nem éltem ezzel a lehetőséggel, mert úgy gondoltam, hogy ez azért mégsem elegáns, de hogy mondták, hogy nyugodtan, mert ugye annyira jó állapotban voltak a szivarjék. Na és ugye visszatérve a légkondicionálóra, hogy a központi helység ott is nagyon-nagyon jól érlelődtek a szivarok, viszont volt egy picike, hát igazából ezt egy ilyen kis pincének mondanám, de állítólag abban az időben, tehát az évszázadokkal ezelőtt egy ilyen kis boltíves kis pince, ott tárolták az ezüst, meg ott tárolta igazából az akkori tulajdonos az ékszereit, meg az ezüst étkészletet, ugyanis a bejárata az egy ilyen, hát szerintem egy ilyen 7-8 centi vastag tömör acélajtó. Az ajtó, ez a bejárat, és ott még jobban értek a szivarok. Ott is ugyanúgy, nem tudom, 69% volt a pártartalom. Hány fokon kell tartani a szivart, hogyha aging-el? 18, hát ott 18, inkább 19 fokon tartottuk, de ugye ez volt a Mr. Sahakiannak volt egyszer nagyon jó tanácsa, ők a szivarokat ilyen 16 fokon tárolják. Én 16 fokon tárolom a szivarjaimat.
a Senekianék az egyik műsorban mondták, hogy 14,5 fokot Na, 14,5. Nekem a hűtőm nem tud és annyit. ami a legdurvább, hogy 56%-os páratartalmon, vagy 50? Na igen. Tehát ugye ilyen... ők azt mondják, hogy ez a folyamatot nem akarod felgyorsítani, Igen. És igazából teljesen érthető. Megdöbbentő volt számomra is, amikor mondták, hogy ilyen 50, de nem, de tényleg. Azt hiszem 56%-os páratartalom. Igazából az a lényeg, hogy stabil legyen, a hőmérséklet, illetve hogyha ingadozik, az sajnos a szivarok nem nagyon tudják tolerálni. Tehát ugye azt mondom, hogyha mondjuk kiszárad a szivar, tehát hogyha mondjuk a hőmérséklet az ingadozik, az annyira nem nagy probléma, viszont hogyha a páratartalom ingadozik, az nagyon-nagyon megviseli elsősorban a borítólevelet. Onnan tudod, hogyha mondjuk egy szivar nagyon túl volt nedvesítve, tehát nedvesedve, akkor egy idő után, hogyha mondjuk azt így vissza tudják hozni a halál torkából, akkor a hullámos lesz a borítólevél. Én is láttam már több ilyen szivart, hogy azért mondtam az egyik ügyfelemnek, hogy ne vegye meg a szivart, ez egy nagyon-nagyon ritka Alfredani Don Candido szivar volt, mert ugye amikor kibontod a doboz, tökéletes állapotban voltak a szivarok, csak ugye hullámos volt, és ugye a felső rétegen nem lehetett látni, ugye az alsó sorban, ott meg hullámos volt a borítólevél, és ugye ez nyilván ő nem tudta, de mondta neki, hogy ezek a szivarok egyszer túl lettek nedvesítve, és az már akkor ilyen dohos lesz a szivar, és azt az illatot, meg azt az ízt, azt nagyon nehéz így, sőt, szerintem azt lehetetlen eltüntetni. Ki van száradva a szivar, az annyira nem nagy probléma, ugye? Jó, az is nagy probléma, de ott azért még azt mondom, hogy valamilyen szinten ott annyira nem károsodik a szivar, ugye, mert az ízek nyilván elvesznek, de tehát penész nem fog igazából képződni a levelekben. Ugorjunk vissza. 2015, ott vagy már menedzserként. Hogyan történt tovább az életed? Hát fantasztikus, nem tudom, 6,5 évet töltöttem el a Dunhill-nál, ez a 3 év, amíg ott dolgoztam lent a Attila volt a Davidoffban, nem? Attila volt a Davidoffban, ő ugye a Davidoffnak van a Bulgári Hotelben, Knightsbridge-ben, vagy Chelsea-ben ott van egy gyönyörű szép szivarláncsuk, az Attila ott is dolgozott, de ő dolgozott előtte talán J.J. Foxnál, most nem tudom, de hogy amikor ott dolgoztak, a Davidoffnál dolgozott, és... Te meg voltál Nem, akkor még ugye Dunhill, és akkor ugye még utána leraktam, hogy ez mekkora jelentőség volt abban az időben, amikor ugye, tehát aznap kiderült, sőt másnap derült ki, hogy sikerült a vizsga. Ugye volt ez 2016. Ez 2017, ez már 2017, ugye, tehát akkor körülbelül egy ilyen 5-6 hónappal a vizsga előtt, ez volt 2017. szeptember 20-án, akkor ajánlották fel ezt a lehetőséget, tehát lehet, hogy volt egy év, de ugye nyilván annyira... Ja, és ugye ez a másik a nagyon érdekes dolog, hogy engem nagyon-nagyon érdekelt a borászat, illetve tehát a borkultúra. Még máig is. És ugye elkezdtem ezt a WSET-t, ez a Wine and Spirit Education Trust, ez egy ilyen nemzetközileg elismert boros iskola, ugye van több szintje, de 1, 2, 3, 4, 5, és utána van a legfelsőbb diploma, Master of Wine leszel, ugye Magyarországon is többen pont azon dolgoznak, hogy elérjék ezt a fokozatot, és ugye ott még akkor el lehetett kezdeni, hogyha nyilván tudták azt, hogy milyen helyen dolgoztál, ugye kvázi kellett egy önéletrajzot küldeni, akkor azt mondták, hogy nem kell megcsinálni az 1 és 2 szintet, egyből a 3-assal lehet kezdeni, elkezdtem a 3-as szinttel, nagyon-nagyon jól sikerült, tehát tényleg így sikeresen teljesítettem az elvárás, vagy a követelményeket, vagy tettem eleget, és ugye egyből utána elkezdtem a 4. szintet, és ez volt az az időszak, amikor ugye szorosabban kezdtem el, vagy komolyabban kezdtem el foglalkozni szivarokkal, nyilván akkor már ott dolgoztam a menedzserként a Dunhill boltban, és nem tudtam a kettőt egyszerre csinálni. És akkor megcsináltam az első évet, ez 2 év volt, annak a 4. szint az kvázi egy diploma, megcsináltam az első évet, de annyira tehát eleve nagyon-nagyon pörgős volt a klub, sokat kellett ugye folyamatosan szivaros rendezvényeken kellett járni, tehát ugye nem tudtam a kettőt így egyszerre csinálni, és akkor azt is sajnos így abba hagytam. Viszont szeptember 20-án sikeresen leraktam a vizsgát, és akkor utána kaptam egy ilyen kis kitűzőt, kaptam egy oklevelet, kaptam egy doboz fantasztikus szivar, a UK Regional Edition, úgy hívják, hogy szerintem Petit Bellicoso, és ez egy Ramon Iones 10, még mai napig van belőle egy szál, pici kis Petit Bellicoso, 2012-es, azt hiszem, Regional Edition UK fantasztikus szivar, ez volt az ajándék, meg utána kivittek Kubába. Tehát abban az időben, hogyha leraktad a vizsgát, akkor egy hétre kivittek Kubába tanulmányi útra, de még ezt megelőzendő, ugye kaptál egy ilyen kis ezüst Master of Havana Cigars, egy ilyen pici kis kitűzőt, ami ugye járt így az oklevél mellé, és azt így tudod, kitűztem, nyilván mindig öltönyben jártunk, tehát nagyon elegánsan voltunk mindig felöltözve, és akkor átmentem egy másik boltba, bementem, hogy pont a Davidoff boltban voltam, de olyanok voltak a pultmök, akikkel még nem találkoztam. Ugye ez nyilván sokan foglalkoznak a szivaronban, kellett az több év, hogy mindenkivel találkozz. És emlékszem, hogy nézegettem így a vitrínben lévő, nem tudom, öngyújtókat, és csak azt látom, hogy a srác velem szól a pult túloldalán,
így néz, tudod, nézem, nem tudtam elképzelni, hogy mit néz annyira a srác, és akkor azt mondja, hogy megcsináltad a vizsgát? Mondom, igen, és akkor tehát úgy, mint hogyha Atya Úristen, és nem értettem, hogy ez miért, de abban az időben ennek olyan óriási jelentőség van, így kinyíltak a kapuk, és akkor ugye 2017 év végén hívott fel Darius Namdar, ő egyébként megnyerte 10 év után először első európaiként a Habanos Sommelier World Competition-t, amit Havanában tartottak. Fantasztikus tudással rendelkező úriemberről beszélünk, ő volt egyébként később a főnököm, és akkor felhívott a Darius telefonom, én a Danielnál dolgoztam, hogy figyelj Greg, azt hallottál-e már az Annabelle's Clubról, hogy lassan nyitják az Annabelle's Clubot, ez volt kb. Szeptemberben, és mondtam a Dariusnak, hogy természetesen, és mondta, hogy figyelj, azt szeretnék, hogy te legyél ott a menedzser. Mondom, ez olyan felkérés, amire nyilván nem mondtad azt, hogy nem. És akkor én annyira megörültem, akkor elvittek, megmutatták a helyet, stb. És így kerültem át az Annabelle's Clubba 2017 év végén. És a Davidoffba, hogy ott voltál végig? Daniel. Vagy Dunhillbe. Elnézést. A Dunhillbe, hogy ott voltál végig, ők intézték a vizsgádat, vagy ezt külön valakik felkérnek erre? Nem. Ugye hát ezt meséltem, hogy a kedves volt főnököm, tehát hogyha azt mondom, hogy egy főnök, legalábbis hogyha én lettem volna az, akinek ezt bejelentik, hogy figyelj, lehetőségem adódott a vizsga, nem tudom, az oklevél megszerzésére, akkor nyilván minden lehetőséget, tehát biztosítottam volna legalább 1-2 hetet, hogy tudjon készülni. Az én főnököm nem ilyen volt, de nem, semmi, ez abszolút független volt a munkahelytől. Teljesen. És akkor 2017 végén átmentél Annabelle? Átmentem az Annabelle's-ben, de ugye akkor november, tehát ugye márciusban nyitottuk a klubot, 18-ban, ez nézzétek utána Alfred, ez az Annabelle's London, Mayfair, tényleg ezt látni kell, mert különben tényleg így elmondod, nem hiszik el az emberek, hogy egy ilyen hely létezik. És ugye csak annyit, hogy mennyire grandiózus a hely, azt hiszem a személyzet, tehát ugye a front of house, back of house, tehát mindenki, aki igazából a kiszolgáló személyzet, irodistákkal, az irodai személyzettel együttvéve 327 fő volt a létszám. 327, el tudjátok, hogy ez mekkora hely. Mindegy, tehát tényleg egy csoda, és ugye december, tehát márciusban, 2018 márciusában nyitották a helyet, nyitottuk a klubot, és mi már szerintem novemberben csatlakoztunk. 3 hónap, az első 3 hónap az azzal telt, hogy gyakoroltuk a szervizt, akkor én ugye már nekem volt egy kis csapatom, akkor szivarképzéseket tartottunk, tehát ugye minden nap, de nyilván ez izgalmas volt az első, nem tudom, másfél hónapban, de ugyanakkor már így ugyanazokat a dolgokat ismételgettük, de kellett 3 hónap, meg ugye úgy válogatták össze az embereket London legjobb helyéről, tulajdonképpen csalták el az embereket. És ami érdekes, hogy izgalmassá tette a nyitást, ugye amivel leraktuk a vizsgát, akkor 18 február végén, ugye ez pont a fesztivál utáni hét volt, akkor mentünk ki tanulmányi útra Kubába, Hunters and Francauval, illetve több kollégámmal, és azért volt érdekes, mert tehát én kimentem, és tehát megnyitottuk a klubot, és a 3 nap múlva mentem ki Kubába, tehát kvázi ott sem voltam az első héten. És mondták, hogy nyilván természetesen ez akkora, tehát tényleg azért nehogy már tehát hiába Annabelle's Club, azért mégis nyilván azt mondták, hogy nyugodtan menjél ki Kubába, és akkor élvez azt az egy hetet, és akkor ugye így kezdődött az egész Annabelle's-ben. 2 évig voltam, majdnem 2 évig, és így kezdődött az Annabelle's karrier, hogy mindjárt Kubában. És Annabelle's-ben 2 évig voltál? Nem egészen 2 évig, de majdnem 2 évig. Tehát akkor most 2020-ba járunk? 2019, ugye 2018-as év, 19-es év végén igazából. 2017 év végén csatlakoztam, és utána eljöttem az Annabelle's-ből, mert az ott már történtek érdekes változások ugye a menedzsmentben. Azt hallottam, hogy rettentő sokat változott. Az első évben azt mondták, hogy nagyon szép volt, meg nagyon jó volt. Ez a világ legjobb klubja volt, tehát ott olyan minőségű volt a kiszolgálás, nyilván minden pozícióban igazából legjobbakkal töltötték fel. Amikor én eljöttem, akkor már lehetett érezni, hogy nem annyira, tehát ezt úgy képzeld el, hogy bent van 1000 ember, hiába nagy a hely, tehát azt a minőségi, azt a színvonalat, azt nem lehetett fenntartani. Az elején igen, meg a kevesebb klubtagunk volt, tehát úgy képzeled, hogy ez annyira, tehát mindenki be akart kerülni az Annabelle's-be, hogy hogyha egy klubtagot kipöcköltek, akkor lett volna mondjuk 10. De ez csak egy ember is, tehát ott körülbelül voltak ilyen 5-6 ezen a várólistán. Tehát nem, és ugye ez az első 2 év az fantasztikus volt, tehát ugye most
mikor 18, most már lassan 6 éves a klub, de most már annyira nem. Nagyon zsúfolt lett, ugye, és ugye nyilván ez a legjobbakat, azokat átcsalták újabb helyekre, ugye Londonban folyamatosan nyitnak jobbnál jobb helyeket. És nyilván az Annabelle egy jó ajánló levél, hogyha belevonul az United House vagy Annabelle-ben eltöltő 2 évet, akkor menedzserként, akkor nyilván akkor bárhova felvennének. De valóban igen, a klubnak a színvonala, az már nem, én is úgy hallottam, nyilván ezt nem tapasztaltam, mert nem vagyok ott, hogy már nem olyan, mint régen, vagy mint fénykorában. De fantasztikus hely tényleg, elképesztő. És a következő állomás? Ugye akkor 19 év végén eljöttem az Annabelle-ből, és Mr. Binali visszatérve, azt mondta, hogy Greg, lesz valamit neked, azon dolgozunk, hogy ez megvalósuljon, és akkor mondom, miről van, nem árult el. És egyszer ki kellett mennem az AJ Patelnek a Teddingtoni boltjába, ugye az első La Casa talán, La Casa del Habano London, az Egyesült Királyságban, nem London külvárosa, gyönyörű szép hely, kvázi a Temze mellett. És azt mondja az AJ, hogy figyelj, nyitunk egy boltot Mayfairben, vagyis hát ugye ez már nem Mayfair, mert ez ugye az Oxford Street-től északra, ez a Cavendish Square, Oxford Street-től 100 méterre, és Lord Cavendish után nevezték el, és hogy nyitnak egy nagyon exkluzív szivarboltot, egy szivarlándzsolt, egy szivarklubot, és hogy akkor azt gondolták, hogy akkor én legyek ott az general manager. És ugye hát ez megint egy olyan lehetőség volt, amire nyilván azonnal igent mondtam. Nem beszélve arról, hogy ott már a projekthez csatlakoztam, mert ugye december vagy decemberben nyitottuk 2019-ben, és már ugye én már júliusban elkezdtem. Tehát én elmondtam, én saját kézzel volt, amit én festettem, mert éppen nem tudom, hibás volt a festés. Numbers is Cavendish, Dani majd be fogja vágni, ajánlom figyelmetekbe, szerintem London egyik legexkluzívabb szivarboltja. Azt hozzáteszem, hogy amikor nekem annyira fantasztikus volt a csapatom, azóta is az egy kollégám, mondjuk Luxemburgban dolgozik, a másik az Annabelle-ben szintén visszament, ő is szivarszomelié, viszont így a Numbers Cavendish volt az egyetlen olyan hely Londonban, aminek ez a Google rating, ennek soha nem tulajdonítottunk jelentőséget, hogy oké, persze, tehát simán ezt fel lehet tupírozni mesterségesen, de azt el kell hogy mondjam, hogy a mai napig büszke vagyok, hogy mi voltunk az egyetlen egy olyan szivar láncs Londonban, aminek 5 csillagos értékelése volt. Azért ez így tényleg nem volt rossz értékelésünk, és mindenki el volt ájult, tényleg fantasztikus volt. Nyilván azért, hogy az a pár év, amit privát klubokban töltöttem, ott azért megtanultam ez teljesen más fajuk be őszintén, tehát ott annyira be vannak gyakorolva a mozdulatok, ugye nem mindegy, hogy beszélsz, gesztikulálsz, artikulálsz, tehát nagyon-nagyon oda kell ezek a dolgok figyelni, és engem ez vonzott igazából a privát klub életben. És ugye megnyitottuk a boltot, szerintem talán decemberben, és ugye hihetetlen, hogy 2 vagy 3 héttel nyitás után fölhívott a főnököm, én aznap pont nem dolgoztam, hogy gyere be, mert hogy elázott a bolt. És mondom, micsoda? De úgy képzeljétek el, hogy tölgyfapadló, tehát ott minden exkluzív volt tényleg. És én ezt nem akarom, azt hittem, hogy álmodom, és akkor mondja nekem AJ, légy szíves, gyere be, mert nem feleségé volt a bána, hogy figyelj, AJ bent van, én nem tudok bemenni, hogy leáztunk. Bemegyek a boltba, és azt látom, tehát tényleg 3 hete nyitottunk meg, hogy fentről csöpög a víz, nem az, hogy csöpög, hanem mint hogyha ilyen kis víz, tehát mint hogyha ilyen kis vízfüggönyök lettek volna itt-ott, ahol ugye össze volt illesztve mondjuk a gipszkarton, ott ugye egy idő után átázott, és ott kezdett el folyt a víz, de körülbelül ez a fölöttünk lévő ügyvédi irodában volt, le is fényképezte az épületnek karbantartója, volt egy pici konyha, ahol volt ez a meleg hidegvizes boiler, aminek a melegvizes magasnyomású csövét azt úgy vezették be, hogy ilyen, hát mutatta, le van fotózva, ilyen trutyival ragasztották, gondolom eresztett, akkor kis ragasztó, még több ragasztó, és akkor ilyen fekete kis trutyi volt rajta, ezzel próbálták megjavítani házilag. Na ez megadta magát, és hajnali, ugye rajta van a videó felvétel, hogy nem tudom, hajnali 3 óra 17-kor megjelenik egy csepp, úgy tudod. 11-17, ez volt 13-17-kor, akkor nem tudom, 22-kor már ott is csöpögött, ott is csak 4 órakor már szakadt a víz, kb. 800 liter víz folyt le. Úgyhogy azt mondta a tulaj, hogy fent, a padló alatt, a gerendák között, mert betongerendák, ott állt a víz így bent. És akkor ugye, tehát a bolt az megsemmisült, és akkor körülbelül egy olyan 2 hónapig nem tudtunk kinyitni. De hát úgy fiatal, ott menteni kellett mindent, tehát ugye a szivarokat, és nagyon nagy szerencsénk volt, mert a szivarok igazából nem mentek tönkre. Persze bútorok, padló, az teljesen tönkre ment, az újra kellett... A páratartalom jó volt? Hát Dani, a páratartalom jó? Nem, igazából igen, az jó volt, csak az volt a baj, hogy ahogy
ugye átfolyt a mennyezeten ez a víz, az hozott magával mindent, tehát annyira büdös volt bent, Dani, hogy tehát az AJ-n én nem láttam, én láttam őt, mindig általában nevetni szokott, amikor meglátta, hogy így próbálja felmosni nem tudom, az 5 centis vizet, tehát 5 centi víz volt a padló, nem mindenhol ugye, mert ez egy elég nagy bolt, de figyelj, zokogott, és én is megláttam, én nem akartam elni, hogy ilyen létezik. Tehát ez egy ilyen... És ugye ez egy baleset. Természetesen a biztosító fizetett, mindent újra csináltak, még szebb lett, mint volt, de azért ez egy elég kellemetlen kezdés volt. És ez volt, ott voltam 2 évig general manager majdnem. Mondjuk azt, hogy az előző adásra reagálva Arturo Fuente, Hát igen, is leégett egyből a gyár. De mondom, maga a hely az fantasztikus, tehát tényleg ilyen nagyon kiváló szivarkóstolókat rendeztünk. A Dávid kedves barátomnak már mondtam, hogy a tulajdonos nagyon jó kapcsolatban állt tényleg egy whisky exchange, az egyik hát ez tényleg egy fantasztikus kereskedő, illetve kereskedés, ahol tényleg mindent is meg tudsz vásárolni, be tudsz szerezni. Nem, hogy ott nem tudod beszélni, Dávidnak valószínűleg sehol. És ugye a tulajdonos, a Sukinder nagyon-nagyon jó barátja volt a tulajdonosunknak, és ugye mi kaptunk, tehát nekünk nem is kell kifizetni a legexkluzívabb üvegeket, hanem csak mi ők behoztuk, és akkor, hogyha eladtuk, akkor kellett neki kifizetni, tehát nagyon-nagyon jó áron, és tényleg elképesztő készlettel rendelkeztünk, vagy rendelkeznek a mai napig, nem beszélve arról, hogy ugye 2 különálló szivar walk-in humidor található a boltban. Az egyik, ahol kvázi a standard szivarokat tároltuk, vagy tároljuk, illetve ott volt egy-két különleges kérdés vintage szivarok, illetve volt hátul, a hátsó része volt, ahol én inkább azt a treasury-nek hívnám, mert ott voltak ott a felső polcos szivarokat ott tárolta az AJ. De mondom, meglátjátok, majd nézzétek meg a boltot, van több érdekes videó fent a neten, hát fantasztikus hely. Ez volt az utolsó hely, amit vezettem. És 2021-ig voltál ott? 2019, 2021-ig, 2021-ben eljöttem, mert akkor már tudtam, hogy haza fogok jönni Magyarországra, mondjuk ezt a részét nem fogom most így kibontani, de én akkor már tudtam, hogy haza fogok jönni Magyarországra, és akkor ugye úgy gondoltam, hogy elmegyek egy olyan helyre dolgozni, ami kicsit pörgősebb, mert ugye ezen az ilyen jellegű szivarláncsokon, vagy még privát klubban ott nagyon hatékonyan kell dolgozni, de ott azért nem láthatják rajta azt, hogy rohansz, meg sietsz valahol. Tehát ott még futni is elegánsan kellett. Tehát ugye, és nyilván annyira nem volt, tehát nem úgy képzeljétek el, hogy nem tudom, naponta több 100 ember kellett kiszolgálnod, tehát ott igazából a minőségre volt helyezve a hangsúly, ami nyilván jellemző a privát klubokra. Viszont egy idő után ugye úgy gondoltam, hogy vissza kell mennem egy olyan helyre, ami nagyon-nagyon pörgős, és akkor így mentem át a Fortnum & Mason, nagyon-nagyon híres angol, szinte több 100 éves angol céghez. És ott egy Fortnum & Mason, ez egy a Piccadillyn egy ilyen hatalmas épület, ezt úgy képzeljük, mint egy department store, csak ugye minden a Fortnum & Mason által forgalmazott termékekkel van berendezve, és ilyen 4 vagy 5 szintes, lent van egy ilyen kis kvázi közért, egy grocerynek hívják, van egy bor részleg, volt egy wine bar, aminek voltam az assistant menedzsere, van egy ilyen... Ott már nem szivarok? Ott már nem szivarok. Forgalmazunk szivarokat, ugye nagyon sok ilyen szivarkódust tartottam ott a kollégáknak, mert senki nem értett a szivarokhoz. Nagyon sok étterem, tehát több étteremmel rendelkezik a Fortnum & Mason, egy nagyon-nagyon jó barátom, Nikter Dávid, ő volt az egyik London egyik legjobb éttermének a general manager, tehát ugye volt folyamatosan ugye kommunikáció, illetve mi küldtük át a bor bárból az embereket át az étterembe és így tovább, tehát volt egy ilyen Fortnum & Mason, igazából ezt úgy mondják, egy ilyen utazás tulajdonképpen maga az élmény, hogy ahogy belépsz, akkor ott elkezdődik, és akkor ugye végig kísérünk ezen az úton, amit általában a jobb klubok is igazából ehhez szokták magukat tartani, ehhez szokták alkalmazni, és azt mondják, hogy igazából az élményért mész oda, nem konkrétan a termékért. Ez az utolsó hely, ahol dolgoztam. És itthon? Itthon ugye hazajöttem. Mikor jöttél? 2 éve, Dani, 2 éve. 2 éve jöttem haza. Ugye az eredeti terv az volt, hogy most nyilván nem mondok neveket, meg nem mondom így a helyek nevét, de ugye egy friss projektnek a projektben fogok dolgozni, ugye a Dávid barátommal karöltve. Ez később megváltozott, mert a Dávid ugye úgy döntött, hogy kint marad Londonban, akkor ugye jött egy új vezető, és akkor én már igazából akkor úgy gondoltam, hogy inkább akkor nem ezt az utat választom, nem akkor ugye maradok a szivarvilágban. Ezt rosszul vagy jól fogtad fel? Hát figyelj, igazából ez nyilván abban a pillanatban, mire nem erre számítottam, tehát ugye ezt nyilván nem láthatod előre, mert hogy valaki meggondolja magát, azt nem tud befolyásolni, tehát ez nem az én nem mondhattam a Dávidnak azt, hogy figyelj, gyere haza, mert mégis jó lesz, ez saját döntés volt, ezt mindegyik fél elfogadta, és utána
Hát figyelj Dani, abban a pillanatban kvázi, nem azt mondom, hogy kudarcként éltem meg, de akkor annyira nem volt ez egy jó érzés, aztán mégis később beláttam azt, hogy jobb is, tehát jobban döntöttem, hogy nem, meg hogy tulajdonos jobban, mert ő is azt mondta, hogy inkább ne álljak be a sorba, tehát ne csináljam azt, amit korábban. Ezt a mai napig köszönöm egyébként neki, tehát nyilván ez egy nagyon jó döntés volt, most így utólag már belátom. És akkor közben ugye felkért arra, hogy alakítsunk ki egy pici kis szivarboltot Budapest belvárosában, ahol most szivarboltot, szivarszobát, ahol most is vagyunk. Ez egy privát szivarbolt, Nádor utca 5. kerület, hogyha valakit érdekel, akkor majd Danin keresztül nyilván ezt tehát lehet érdeklődni és el lehet jönni megnézni. És ugye itt meg nyilván, hát te is nagyon jól tudod, Dani, hogy neked is legfontosabb az edukáció, tehát ilyen kis kóstolókat tartunk. Nyilván vannak párhuzamos projektek, amiről most értelemszerűen nem fogok beszélni, mert az elég sok új terv, illetve projekt fog elindulni, illetve remélem, hogy megvalósulni előbb vagy utóbb, de ez a... Szivaros filmsorozat. És például ez, ugye, mert ezt is már nyújtottuk elég, hogy húztuk, én főleg elnézést kérek, Dani, hogy ezt így korábban nem tudott megvalósulni, nyilván ez csak is kezdődik, az én hibám volt. Isten mindig így akarta. Tehát De azt mondom, igen, tehát nyilván ezt nem lehetett így, ennek így kellett történni, ez valószínűleg nagykönyvben így volt megírva, de nagyon-nagyon sokat köszönhetek egyébként így a baráti társaságomnak, azoknak az embereknek, akik úgy mondom, hogy bemutatták nekem, alternatívát támasztottak, hogy nyújtottak, hogy mutattak a kubai igazából szivarokkal szemben, mert ugye nekem ez teljesen új volt, az újvilági, vagy a nem kubai szivaroknak a világa, úgyhogy nagyon sokat tanultam tőled is, Dani, tőletek is, srácok. De tényleg ez egy fantasztikus érzés, tehát hogyha mondjuk így a kudarc, a kezdeti kudarc, hogy nem volt, nyilván nem éltem meg nagyon jól azt, hogy ez a projekt nem jött össze, mert tényleg ez egy fantasztikus lehetőség volt. Nagyon sokat dolgoztunk még kint Londonban, azért, illetve a projekten azért, hogy ez megvalósuljon, de utólag belátom, hogy ennek valószínűleg nyilván így kellett történni, és nem hiszem, hogy bármilyen, nem tudom, hogy nem érzem azt, hogy bármi is hiányozna azokban a dolgokban, nyilván nem is tudhatom, mert nem történtek meg, de nem vagyok elkeseredve egyáltalán. Szigorú, egyébként nagyon finom. Ja, én közben még bele se szívtam, Dani, de majd kérlek figyelmeztes. Azért te jól haladsz, fiú. Ha megengeded... Elrakom holnapra. Így van. Ha megengeded, én szerintem azt, amit itt kialakítottál, az egy egyedi dolog. Az olyan szinten egyedi. Nyilván van több szivarklub is Budapesten, illetve most már hála Isten, ha jó az infóm, akkor Szexáron is lesz például egy, Szegeden van, és még sorolhatnánk szerintem egyre több helyen. De én úgy gondolom, hogy amit alakítottál, az a te közeged, amit igazából kialakítottál, az a te felfogásod és a te eleganciád, és ennek nevezném, mert az benned mindig megmaradt. Ha megengeded, így elmondok egy kis háttértörténetet, hogy mi például a Balázsral, Lovász Balázsral, amikor rólad beszélünk, akkor mindig megemlítjük, hogy ez az angol magatartás, amit hoztál haza, ez egy olyan, amit már nem tudsz levetkőzni. Én így maradok, Dani. Így van, és ez egy ilyen különlegesség a te esetedben. Szerintem ugyanaz például az Attilával kapcsolatban is, amit beszéltünk, ugyanaz. Látszik rajta, igen. Abszolút látszik rajta. És ez egy ilyen nagyon, nagyon egyedi, egy olyan jellemformáló, egyedi, és a környezeted is ilyen kellemesen megformáló dolognak mondhatnám. Úgyhogy én ennek nagyon örülök, főleg, hogy megismertelek. Én is nagyon örülök, Danikám, hogy... És nekem ami még így az egészben igazából kérdéses, hogyha most visszanézel, akkor azt mondod, hogy mindennek így kellett történnie, vagy változtatnál valamit? Nem. Hát jó, nyilván utólag, persze nyilván most, hogyha nyilván mindenki számára, tehát az, hogy mind változtattam volna, vagy mit csináltam volna másként, az nyilván vannak ilyen területek az életemben, vagy amiket máshogy csináltam volna. De nyilván ez utólag már kár ezen gondolkodni, tehát nyilván az, hogy persze az ember mindig próbál jobbá tenni magát. Nem hiszem, Dani, ennek így kellett történnie. Most az, hogy nyilván maradhattam volna kint Londonban természetesen, jobbnál jobb lehetőségek. De szerintem azok még mindig fel vannak kínálva. Figyelj, persze visszamehetek Londonba bármikor, nem szándékozom, tehát én így jól érzem magam itthon, meg azért nagyon sokat éltem külföldön, tehát nem csak Londonban, azért voltam Írországban, az Egyesült Államokban, tehát azért sokat nem éltem itthon.
Viszont nem tudom, hogy ezt így, hogy csinálnám máshogy. Hát lehet, hogy keményebben tanultam volna, vagy nem tudom, de nyilván nem, mert amikor ugye benne éltem ebben a világban, tehát amikor mielőtt a vizsgára készültem, még utána is, tehát én tényleg törekedtem arra, hogy mindent tudjak, ami nyilván természetesen nem jött össze. De azért azt mondom, hogy elmondhatom, hogy én voltam talán az Londonban, akire mindig azt mondták, hogy valami információkat, aki valaki nem emlékezett valamire, akkor engem hívtak fel, és akkor én biztos, hogy tudtam a választ el. Viszont még egy nagyon érdekes, és hogy visszatérünk a David of Londonhoz, és az első, hogyha megkérdezed, hogy mi volt az a momentum, amikor eldöntöttem azt, hogy tényleg, hogy én ezzel akarok foglalkozni, tehát hogy tényleg, hogy ezt akarom igazából csinálni, az konkrétan, ami utána ugye bekerültem a Dunhill szivarboltba, ugye a Laura volt a főnök, a menedzserem, és ez megtörtént, hogy bejött Eddie Sahakian, ugye a fiatalabb Sahakian, akkor találkoztam vele talán először. Nyilván láttam már korábban, de így nem nagyon beszélgettünk, nem is tudta, hogy ki vagyok, és bejön az Eddie, és az Laura elővesz egy dobozt az egyik keepből, ami egy David of Dom Perignon volt, tehát egy eredeti Dom Perignon. A mai napig emlékszem, 86-os keepben volt, ha jó, igen, és egy kanadai úriembernek a keepjében. Volt pár doboz volt benne, de 2 darab Dom Perignon, ez egy 10-es Dom Perignon volt, tehát egy kis dobozzal. És bejön Eddie Sahakian, én ott állok, tudod, kis patavánként, így nem is tudtam, hogy mi az, hogy David of Dom Perignon. Nagyon fantasztikus szivart teszem hozzá, és így kinyitja a dobozt az Eddie, állunk így a pult, hogy bejárat, itt volt a nagy pult, vagy asztal, én álltam bal oldalt, itt állt Laura, Eddie és Laura, és akkor ugye kérdezte a Laura, hogy Eddie megnézni, azért jött be az Eddie, hogy megnézni, hogy ez rendben van ez a doboz, eredeti, stb. Nyilván az volt, de ugye amikor soha nem felejtem el, hogy fogja, kivesz de hogy már kivette az Eddie, egy eleve élmény hallgatni, ezért, hogy az angol, amit beszél, az annyira, ez az irodalmi kicsit ilyen arisztokratikus angol, nagyon lassan beszél, nagyon kimért az Eddie, tényleg így fantasztikus, ahogy meg maga az ember is fantasztikus. Kivesz egy szivart, nagyon elegáns, kicsit megnyomja, kiveszi, tehát a maga mozdulatok, a kéztartás, tehát fogja az Eddie a szivart, és akkor mondja a Laurának, soha nem felejtem el, look at this beautiful sheen on the wrapper, tehát azt nézd, ezt egy gyönyörű csillogást a borítóleven, és ahogy ezt kimondta, én elájultam, tényleg mondom, hogy ilyet is lehet mondani, tehát nézem a szivart, és tényleg annyira makulátlan volt a borítólevél, nyilván egy David of Dom Perignon esetében ez elvárható, és ez volt az a momentum, én annyira tehát ez úgy, olyan pillanatok éltem meg, az Eddie-nek az azóta sem mondtam el, de kvázi neki köszönhetem ennek az egy mondatnak, hogy nézd ezt a gyönyörű csillogást a borítóleven, hogy akkor utána döntöttem, hogy én ezzel akarok foglalkozni. Tehát akkor már biztos volt, akkor már tudtam, hogy nincs visszaút. Melyik volt az a szivar, amire mindig emlékezni fogsz? Hát az a szivar, amire mindig emlékezni fogok, 2 ilyen van, mármint így most konkrétan nem azt mondom, hogy hogyha pontoznám a szivarokat, nem az alapján megítélt szivarokról beszélek. Az egyik, én inkább úgy az mondom, élmény. hogy az élmény. Az élmény az legnagyobb élményem volt, amikor kaptam Mr. Binali-tól egy Partagás Lucitének Grand Reservát. Életemben nem, tényleg akinek van Lucitének Grand Reserva, ez egy nagyon szerencsés ember. És kaptam Mr. Binali-t, és elmentünk a barátaimmal, kimentünk egy pubba, és úgy gondoltam, hogy ott kell elszívni. Nyilván most már nem egy pubban szívnám el. És a kollégáim is, hát kóstoljátok meg, mondom, ez fantasztikus volt. 2 óra 16 percig szívtam, és mindig emlékezni fogok. Illetve az egyik, talán másik ilyen pillanat, amikor az egyik keep berendelkező, vagy trezor rendelkező úrtól egy kenti, akinek egyébként volt magyar, egy gróf lánya volt a barátnője, egy fantasztikus ember, őtőle kaptam 2 szál, ez a Chateau, azt hiszem Latour volt, ugye a Davidovnak a Chateau szériából 2 szálat, amit egy barátommal, a Marcival szívtunk el, egy angol élt ittunk hozzá, fantasztikus volt. Viszont, hogyha a legjobb szivar, amit életemben szívtam, hogyha erre vagy kíváncsi, Dani, az a mai napig mondjuk 2 ilyen szivar van, az egyik az egy 1986-os Romeo Julieta Churchill, tubusos, ugyanebben a kiszerelésben, csak ott nem volt a Romeo Julieta gyűrű, az nem aranyszínű volt, hanem szerintem az csak ilyen alumínium, polírozott és talán kékkel volt ráírva. Az egy 86-os, tényleg azt mondom, hogy annál talán jobb szivart életemben nem szívtam. Vintage szivart, volt egy 84-es Partagás D4-es,
elképesztő, fantasztikus, tehát annak gyűrűje a mai napig megvan, illetve még veletek Gábor is elmondhatja magáról, hogy amit legutóbb bontottam, illetve kóstoltam. Az első rész. Az első részben az a 84-es, 85-ös amivel csak megpróbáltuk Monte Cristo Especial, amit én úgy gondolom, hogy, és nyilván itt ez is érdekes, hogy tárolod a szivart, hány fokon, stb. Hát én ugye mondtam, hogy 16 fokon, körülbelül párat tartom, az ilyen 65% fölött van kicsivel. Fanta, egyik legjobb indít szivar, amit valaha szívtam veletek. Mennyi szivarod van otthon körülbelül? Hát figyelj Dani, nagyon-nagyon sok szivarom volt, most már nincsen annyi szivarom, de azért jó pár száz szivarom van még így a mai napig. Meg van Londonban is kint egy készlet, ami így tesómékkal, ja, hát igazából ilyen közös. Van a Dunhillban ugye, ravaszak voltunk, mert én nem rendelkezhet, ugye alkalmazottként nem lehet saját keepad, de így a sógorom Lackónak a révén az ő neve van a mai napig kiragasztva, tehát akkor ő igazából ő volt a keepad, nyilván adtam neki egy keepad, és akkor ugye ez egy nagyon-nagyon komoly készlet, tehát ott vannak behikék, 2014-es behikék, vannak Robusto Supremo-ból, csak az kizárólag olyan dobozok, amik az Elaguito gyárban készültek, mert ezt is kiderítettük, vannak benne több limitált szériás szivarból jó pár doboz, az egy nagyon-nagyon, az egy kincs tényleg, ami ott van, és nyilván ez marad is ott egy darabig. Tehát. Voltak magyarok, akiknek volt keepjük? Nem, de voltak magyar kuncsafjaink. A Herceg Ágnes, aki egy nagyon-nagyon kiváló borszakértő, ő is, ha jól tudom, akkor talán most a Master of Wine fokozatot szeretné ugye a WSET-n elvégezni. Herceg Ágival úgy találkoztam, hogy bejött a férje, ott állt egy pár a pipa vitrén mellett, és akkor elkezdtünk beszélni, kiderült, hogy magyarok, férje imád pipázni, vett 3 darab Dunhill pipát, és akkor én ott, mikor odaadja az Ági nekem én tudtam, hogy ki a Herceg Ági, csak ugye akkor ez így nem esett le. És odaadja a névjegykártyát, és így lerakom a névjegykártyát, soha nem felejtem, megnézem. Mondom, Herceg Ági, Ágnes, mondom, személyesen, mondom, így bemutatkoztam, de ez nem esett le, hogy ő a Herceg Ági, tehát nem tudtam, hogy ő az a Herceg Ágnes. És így találkoztam igazából vele, de és akkor utána még talán visszajöttek. Egyszer volt több magyar vendégünk is. Kikkel találkoztál? Híresebb emberekkel? Hát Dani, mindenkivel. Tehát így, ugye meséltem, hogy Andy Garciával többször találkoztam, de most, hogyha így egy pár nevet kell megemlítenem, akkor aki nagyon emlékezetes, például nem tudom, Stanley Tucci, Naomi Campbell, akkor Michael Douglas, Catherine Zeta-Jones. És mindenki szivarozni ment be? Nem, ők klubtagok voltak, nem is klubtagok, hanem a klubtagnak voltak a barátai, de tényleg így és ugye nyilván az Annabelsben ez még ugye négyzetre lehet emelni, ott tényleg minden világsztár. Megfordult, a legviccesebb történet az volt, amikor Vin Diesellel találkoztam, és pont akkor volt a premierje, ugye lent a nightclubban, mert ugye az Annabelsben volt 4 emelet, és alul volt a nightclub, és nekik ez ki volt bérelve, tehát ők is mondták neki, hogy ti nem jöttek fel a klubba, mert ugye zajlott a klubélet. Pénteki nap vagy szombat. És ugye vagy a teraszon lehetett dohányozni, vagy kimentél dohányozni, vagy felmentél, mert volt egy tetőterasz, ott is lehetett dohányozni, ez nyitott volt, vagy pedig bejöttél a szivarboltba, vagy a lunchba, de ott meg nem lehetett cigarettát, csak a szivart lehetett kóstolni. És emlékszem rá, hogy bejön az a Michel Rodriguez, akkor bejött még egy srác, akik ott ültek, ők kértek egy szivart, egy Cohiba Lancerot ajánlottam nekik. Bocs, nem Cohiba Lancerot, hanem mi volt ez a La Reina, azt hiszem az volt a Paul Aranyega La Reina, ami volt a UK egy limitált szériás Lanceró méretű szivar, egyik legjobb, szinte UK Regional Edition, tényleg parádés szivar, krémes, nagyon-nagyon elegáns szivar. Azt kóstolták koktéllal, és akkor bejön Vin Diesel, úgyhogy egy kis hölgy előtte bejön, és megkérdezi, hogy lehet-e itt dohányozni, mert leült, elővette a cigarettáját, és mondom, hölgyem, elnézést, itt nem lehet cigarettázni. Jó, és ott leült, akkor kért egy pohár vizet, azt mondom, meg akarta inni, de bejön Vin Diesel, hát egy elég magas emberről van szó, hogy behoz az egyik kollégám, ugye megmutatta neki a klubot, de mondták, hogy nem jöhettek fel. Ehhez képest már ketten ott ültek, ugye a Michel Rodriguez, meg egy másik színész a körülakó asztalnál. Long story short, bejön Vin Diesel, cigivel a kezébe. Mondom, de az előbb mondtam a hölgynek, hogy nem lehet dohányozni, és mondom neki, hogy elnézést, mondom, Mr. Diesel, mondom, nagyon örülök, hogy találkoztunk, tényleg nagyon jó fej, hatalmas, tehát 1,90, 1,80, tehát egy nagy darab ember.
Mr. Diesel és itt nem lehet cigarettázni, és ezt csinálta, profi volt, fogja a cigit, és így befordította így, tudod, és akkor jó, hát akkor nem dohányzom. És ezt, és így elnéztem balra, és ott ül a kicsi, ez meg így végignézi, tudod, és annyira kellemetlen volt, mondom, kis, hogy nem dohányozott, Vin Diesel meg dohányozott, nyilván nem mondtam Vin Dieselnek, hogy rakja el a cigarettát, elszívta, és akkor így leült, és utána már nem cigarettázott. De volt rengeteg ilyen sztárral, celebrityvel, híres emberrel, énekesekkel, az tehát ugye találkoztam, Djokovic, akkor nem tudom, Nadal volt az, amikor ugye, akkor volt a Wimbledoni tenisztorna, amikor bejött egyik klubtaggal, azt hiszem akkor talán az Carlos Moya, vagy ő volt az edzője, együtt jöttek be, és másnap kellett játszani a Nadalnak, tehát akkor még egy 10 évvel fiatalabb volt, és emlékszem rá, hogy nem evett semmi más, csak ez a Dover Sole, ez ugye ez a lepényhal, abból kért 2 adagot, egyet se tudsz meg, annyira tömény a maga hal, meg kért hozzá párolt brokkolit, ez volt igazából a vacsi, és akkor azt betolta, egy nagyon-nagyon szerény, igazából egy nagyon kis halkszavú emberről beszélünk, és akkor ugye nem nagyon vigyorgott, mert nagyon minden tetszett neki, meg ugye le volt foglalva a privát rész, és akkor másnap megment, gondolom nyert másnap, arra nem emlékszem, de a Nadal is egy nagyon érdekes figura. Úgyhogy érdekes embereket találkoztunk. És Kuba vagy nem Kuba? Hát Kuba. Nyilván amikor ugye kimentünk egy hétre Kubába a tanulmányi útra, több kollégával, akik szintén ugye, mert ugye nem minden évben jött össze annyi ember, hogy ki tudjanak menni elméletek, ugye az volt a bevált szokás, hogy lerakod a vizsgát, és a következő mész ki Kubába, de hogy általában valakinek nem volt jó, és akkor ugye 2 emberre nem akartak kimenni, és akkor ez a 2018-as év volt az, amikor akik korábban megszerezték a vizsgát, ők is rájöttek, és akkor így körülbelül mentünk ki, hát nem tudom, voltunk egy olyan, összesen voltunk 8 vagy 10 így az egész csapattal, és egy tanulmányi út, ellágújító, gyárlátogatás, szivarsódró tanfolyam, Hoyo de Monterrey Plantation látogatása, a Habanos eszének voltunk a központjában, 2 órás meeting a vice chairmannel, figyelj, olyan programok, hogy gyárlátogatás, akkor La Corona, tehát ez figyelj, ott reggel 8-kor indultunk, és akkor este jöttünk haza, tehát folyamatosan mozgásban voltunk. Kérdésedre ugye a rövid válasz, hogy igen, Kuba, tehát nem tudom. Nem az előbb 3-szor Kubát mondtál, Kuba. Igen, azért mondom, hogy nem, tehát ez nyilván egyértelmű, ez nyilván mindenkinek, tehát én azt gondolom, hogy ez hogyha vicces akarok lenni, akkor azt mondani, hogy ezt én rontottam el, mert kubai szivarokkal kezdtem. Tehát, hogyha még nem kubai szivarokkal, vagy mondjuk abban az időben már kóstoltam volna, nem Kubában készült szivarokat, hogy nyilván nem fertőz meg a kubai dohánynak az íze, de nem így történt, hanem csak is kizárólag kubai szivarokat szívtuk, és ugye nyilván ez, hogyha kérdezted, hogy ez top 20 szivar, ezt pont múltkor meséltem a srácoknak, szerintem neked is 1-től 1-ig kubai szivarok van. És ezzel nyilván nem kubai szivarokat minősítem, csak egyszerűen az újvilági szivarokban egyszerűen nem találok olyat, ami mondjuk nem tudom, 30 évig pihent volna egy ilyen kis privát szivartárolóban, majd azután tudtam volna igazából elszívni és értékelni. Mit szólsz hozzá, hogy elméletileg azt mondják, hogy a Nicaragua az új Kuba? Nézd. Van benne valami, ugye José Padrón is, amikor ugye elment Estelibe, Nicaraguából azt mondta, hogy ez az éghajlat, a talajnak az illata, az egész terroár az hasonlít Kubára, tehát ugye neki ez nagyon-nagyon fontos volt. Én ezt nem hiszem, hogy ez így megállja a helyét, hogy Nicaragua az új Kuba. Tehát ez eleve, most azt mondom, hogy mondjuk nem tudom, tehát mondjuk Kalifornia az új Bordeaux, tehát nyilván kiváló, jobbnál jobb borokat készítenek, de nem lehet összehasonlítani tehát az nem olyan. Egy kubai szivar soha nem lesz olyan, mint egy nikaraguai. Ugye ez visszafele is ugyanígy van, úgy működik, egy kubai szivar, tehát ezt nem tudom, én nem gondolom azt, hogy össze kéne őket hasonlítani. Nem lehet. Mert ugye ez egy örök, pontosan ez egy örök, ilyen nem tudom, vívódik az ember, hogy most akkor ez volt a jobb, vagy az volt a jobb. A kubai szivar, és csak is kizárólag a terroár miatt, meg nyilván a szakértelem, egyedi. Ugyanúgy egyedi egy nikaraguai, egy dominikai, csak hogy nyilván ott sokkal többet, sokkal szabadabban tudják megközelíteni mondjuk a szivarnak a megkomponálását, vagy ugye magát a blendinget, tehát ott lehet többféle levélből, akár a világ különböző pontjáról szeretsz be leveleket, Kuba meg csak és kizárólag húról, tehát ott mindegyik levél a kubai földben, nem tudom, termett, vagy Kubában született. Kuba.
Milyen jó tanácsot adnál azoknak az embereknek, akik most kezdenek el szivarozni? Jó tanácsom az, én pontosan ugyanígy jártam, jó, holott ugye az első szivar az meghatározó, több olyan barátom van, akik szintén ott voltak ezen a születésnapon, ők azóta sem szivorozni, nekik nem esett jól, nyilván, hogyha iszol mellé, meg nem tudod, hogy kell szívni a szivart, meg úgy szívod, mint egy cigarettát, akkor az így meg tudja viselni a szervezetet. Kitartónak kell lenni, és azt mondom, hogy érdemes, hogyha még az első szivar nem volt annyira jó, akkor azt se vegye el a kedveteket, hanem azt mondom, hogy egy 4-5-6 szivar után már el tudod dönteni, hogy neked ad-e akkora élményt, hogy továbbiakban is, nem tudom, kóstolj újabb szivarokat, vagy hogy későn szivaroz, vagy nem. Tehát azt mondom, hogy egy ilyen 6-8, mondjuk azt, hogy legyek nagyvonalú, egy 10 szivar elszívása után, mert szerintem így nagyon rá tud kapni az ember a szivar ízére. Meg nyilván nem szabad erős szivarral kezdeni, tehát próbáljátok, és nyilván ezért jó, hogyha vannak az emberek barátai, akik szivaroznak, tanácsot kérek. Dani, te mit javasolnál? Dávid, te mit javasolnál? Nyilván, hogyha mondjuk nem tudom, egy tanács kéne, és mondjuk éppen egy jó viszkit szeretnék kezdeni, akkor valószínűleg, hogy Dobos Dávid barátomhoz fordulnék, hogy Dávid, mi az, amit érdemes ajánlani kezdeni, meg hol kezdje el. Ez fontos, mert nagyon könnyen el tudja venni a kedved a szivarat, de ez minden pontosan, tehát a testépítés ugyanaz, Dani, tehát ez az élet minden területén így van. Kitartónak kell lenni, nyugodtan ne legyetek rá tanácsot kérni, vagy egy olyan emberhez fordulni, aki már azt mondom, hogy megfelelő kompetenciával rendelkezik, vagy tapasztalattal, és próbálgassátok, és türelmesnek kell lenni. Tehát ugye ez a másik, hogy nem szabad egy kezdő, hogyha úgy szívja a szivart, hogy tényleg elrágja, vagy megeszi, és nem tudom, egy órás szivart mondjuk 20 perc alatt el akar szívni, akkor valószínű, hogy neki nem lesz, tehát nem fogja azt élményt adni, ami után azt mondja, hogy ez egy szuper nap volt, kiváló szivart szívtam, várom a következő lehetőséget. Tehát, és mondom, kérdezni. Miben különbözik a Horváth Geri a szivarszomelié Horváth Geritől? Ja igen, ezt akartam is mondani, Danikám, én nem tartom magam szivarszomelének, tehát inkább én mindig is arra törekedtem, természetesen ezzel is foglalkoztunk, tehát azt mondom, hogy szerintem egy kezemben össze tudom számolni, hogy hány olyan szivar ajánlásom volt, mondjuk ital nélkül, ami azt mondták, hogy ez most nem volt annyira jó, rossz soha nem volt. Én igazából én inkább ilyen szivar szakértőként definiálnám magam, vagy egy olyan emberként, akit nagyon-nagyon érdekel a szivarok világa, érdekel a gasztronómia, aki mondjuk azt mondom, hogy ilyen epicurian, mondják az angolok is, vagy egy ilyen nagyon, aki mindig is a finom dolgokat kedvelte, vagy ezeket a finomságokat igazából tudja értékelni az italokban, szivarokban, ételekben, stb. És egy utolsó kérdés, ha engedett, hol látod magadat 20 év múlva? Igen, fontos, hogy legyen az emberben egy ilyen elképzelés, hogy hol lássam magam 20 év múlva. Én igazából azoknak a táborát gyarapítom, akik nem tudják megmondani, mi lesz 20 év múlva. De azt mondom, nem, egy középhosszú táv. Én igazából, ami szintén egy ilyen küldetés számunkra, ezért is csináljuk, vagy Dani ezért csinált, gondolom ezt a sorozatot, ezért kezdtél el forgatni, hogy egyrészt, hogy alkoss valamit, meg azt, hogy az emberek, hogy edukáció, tehát hogy tanítsd az embereket, nyilván hozd meg azt a tudást, mert az univerzális, én soha nem mondtam azt, hogy a tudás az csak és kizárólag az enyém. Nyilván, akit érdekel, én nagyon szívesen beszélünk olyan dolgokról, amihez jobban értünk, mint a többiek. És ezt tartom talán legfontosabbnak, hogy ez egy ilyen misszió, egy ilyen nagyon hosszú utazás, ugye, tudást, amit én igazából megszereztem, és tényleg azt mondom, hogy életem végig hálás leszek Londonnak, mert tényleg az a világon az a hely, ahol olyan helyeken tudsz dolgozni, ami tényleg egyedülálló, és nincs ilyen, jó, van még egy-két ilyen ország a világban, de az, hogy London az tényleg ez a gasztronómiának központja, és úgy gondolom, hogy ezt a tudást, amit én ott megszereztem, amit elsajátítottam, eltanultam mástól, én azt szeretném továbbadni. De ez mindenre vonatkozik, szivarok, ahogy az előadásmód természetesen, ugye, amit mondtál, ugye ez egy nagyon-nagyon fontos dolog számomra, meg hát ugye az, hogy a jótárság, meg hogy azt mondják az emberek, ugye nyilván ez egy ilyen, hogy az a jó érzés, amikor azt mondják, hogy na jó van, ez sem volt rossz, tudod, és akkor ez egy fantasztikus dolog.
Én nagyon szépen köszönöm azt, hogy eljöttél. Hát Danikám, bocsáss meg, hogy tehát igen, a szivarom az, mondtam, hogy holnap elszívunk, tehát levágom a végét. Hogyha valaki ismer, Ne akkor haragudjatok, hogyha valaki ismer, akkor tudja azt, hogy nekem van egy Monday Shark, vagy volt egy Monday Shark Live nevezetű műsorom, ahol szintén ugyanilyen riportokat csináltam, csak akkor a testépítés és a sportokkal és a sportokat körülvevő emberekkel. És ott fordított volt a dolog, mert ott kajáltunk. Én mindig megkajáltam normálisan, ők meg természetesen nem tudtak. Én ezt tudtam előre, hogy nagyjából így lesz. Úgyhogy én kérek elnézést. Nem, de hogy a visszatérve, bocs, hogy szabad beállítani, hogy a legutóbbi epizód alatt is elmondtam, hogy nyilván szivaretiket, hogy most újra lehet gyújtani a szivart 3-szor és így tovább, de hogy ugye nyilván a klubokban is ez volt, ugyanaz történt, ami most megtörtént, hogy elkezdtem beszélgetni a klubtagokkal, vagy a vendéggel, közben szivaroztunk, és annyira beleéltem magam, vagy igazából elkapott a hév, hogy azon vettem észre, hogy ő már elszívta a szivart, én meg nem. És akkor ugye nyilván itt azért újra kellett gyújtani, és ezért szoktam hozzá, hogy... Mondjuk azt, hogy én könnyen mozgok ebbe a közegbe. Persze. Úgyhogy legközelebb majd próbálok tartani a tempót a Danival, de lehet, hogy akkor majd én kérdezek, tudod, és akkor én felteszek egy kérdést, meg 5-10 percen keresztül fogsz válaszolni. Voltak, akik a Monday Shark Live-ból visszakérdeztek direkt azért, hogy tudjanak kajálni, vagy éppen érdeklődtek, de meg ez a te műsorod, Dani, tudod, én nem akarom persze... Nem, tudjátok azt, hogy alapjában én elmondtam a szivar történelem előtti részben egy 5 percet kértem tőletek, hogy nekem ezekkel a műsorokkal egyrészt az edukáció a célom, másodrészt pedig az, hogy egy szivar közösséget alkossunk, és nem egy darab szivar közösséget szeretnék alkotni, hanem mindenkié. Ez teljesen igazad van. Ezt, aki megnyitja a Hungarian Cigar Aficionados oldalt a YouTube-on, szivarmesék egyetlen egy részét megnézi, ez nektek készül, nem azoknak az embereknek készül, akik utálják a dohányzást, mi soha nem a szivarozást népszerűsítjük. Egy kultúrát népszerűsítünk. Így van. Nekem az a célom, ez hülyén hangzik, hogy világbéke, de nekem az a célom, hogy Magyarországon a különböző klubokat valamibe össze lehessen fogni, ahol nincsen az meg, hogy mint egy autós klubban, amikor egymást utálják az emberek, és eljátsszák egymás előtt azt, hogy mennyire szeretik. Még egy gondolatot, hogy megosztatok veletek, hogy ugye kint Londonban, ugye ott azért máshogy működik a szivarkultúra, mert ott azért mindenki, elmentünk a kvázi konkurenciához, tehát ott annyira, tehát elment és nyakába borultál, mint hogyha tényleg így a legjobb barátok lennétek, mert ugye mi egy családhoz tartoztunk. Nem volt rivalizálás, nyilván, hogyha valaki jobb helyen dolgozni, másokkor azért azt mondták, hogy basszus, milyen mázlista elnézést. Szerintem a rivalizálás az kell, az kell, jó, az egészséges, de nem ellenséges nem. De ugye nyilván, tehát az, hogyha bekerült egy jobb, mint amikor én nyilván bekerültem a Annabelsbe, akkor azért így néztek rám, hogy ez sokan nyilván nem ismertek, nem is ezt akartam mondani, hanem hogy a londoni klubéletben ott nem úgy működött, hogy jó, persze vannak olyan klub tagok, akik csak egy klubhoz tartoznak, de ugye azok a nagyon-nagyon tradicionális, ez a nagyon, nagyon feszes, ez az angol úri klubok, ez a Gentleman's Club, meg vannak a private clubok, ugye az kicsit lazább, tehát ott nyilván az Annabels is ilyen volt, a Dunhill az Private Members Club, és annyira érdekes, hogy a klubtagok, ők minden klubban tagok akartak lenni, illetve egyrészt az egy nagyon, az presztízs, hogy el tud mondani, hogy én nem csak az Annabelsen, akkor most átmegyek éppen a második kedvenc klubomban, de ott ugye mindenki, tehát ott az volt, hogy elmentem ide, akkor utána átmentem más, hogy mindenhol más igazából impulzusokat kapott az ember. És ezt valahogy megértem, tehát így volt teljes a nap, amikor elmentem reggelizni az egyik klubomba, akkor ebédet a másik klubban, és akkor az estét mondjuk az Annabelsben fejeztem be, és hazamentem, és akkor nem tudom, és akkor én nagyon-nagyon jó ízűen tudtam aludni, másnap meg ugye ugyanezt folytattam. Tehát ott nem volt abszolút ilyen, hogy én most akkor csak ide járok, csak oda járok, meg csak ezeket a beszerzőtől vásárolom, vagy nem tudom, retailertől vásárolom a dolgokat, hát ugye ott mindent kipróbáltunk, és a klubtagok is kipróbáltunk. Itt pont ez lenne így nekem is a célom, hogy a műsort nem magamnak forgatom, nem az én részemre, és mondjuk azt, hogy Magyarországon a szivarozás az egy nagyon szűk szegmens. Abból nem lesz soha óriás bevételem, nem lesz 100 000 tagom, nem lesz nem tudom mennyi. Gyakorlatilag inkább nekem tényleg az a része, hogy azok az emberek, akik viszont azt az életmódot, vagy azt az életstílust, vagy azt a kultúrát választják, és ezt osszátok be magatoknak, hogy melyikhez szeretnétek tartozni, azt a kultúrát választják, hogy ők szivaroznak, azoknak az embereknek talán ezzel tudok segíteni, talán együtt tudjuk elszívni azokat a szivarokat, ugyanazt az érzést tudja megadni, és ezáltal is, hogyha már, ahogy
abban a részben is mondtam, hogy ha ugyanaz a hobbink, ugyanazt szeretjük csinálni, akkor valahogyan ugyanolyan emberek vagyunk. Dani, a szivar ez egy kapocs. A szivar ez egy kapocs, ez egy link ugye az emberek között, tehát ugye ezt a legjobb példa az a mi kis privát, nem tudom, szivarszobánk, vagy kis klubunk. Itt azért járunk ide, azért járnak, én is azért szeretek ide járni, meg ugye többek is azért szeretek ide járni, az emberek miatt, ugye? Tehát ugye ez egy nagyon-nagyon vegyes társaság. Azt mondom, hogy tényleg így ilyen kvázi mindenki kedvel mindenkit, ugye nyilván azért vannak kirívó példák, de őket is próbáljuk így tökéletesen integrálni a rendszerbe, kisebb-nagyobb sikerrel. De hogy ez a legfontosabb is, amit te is kitűztél célul, hogy ez egy jó baráti beszélgetés, nem tudom, néha azért derülünk, jókat nevetünk, szerintem tök jó hangulatban telt el az előző is, meg remélem, hogy ez is. De hogy ez egy ilyen hiánypótló, leülünk, beszélgetünk, nevetünk, tehát igazából a célod az, hogy megmutass, hogy tehát alternatíva, van egy ilyen is, ez is létezik. Tehát. Nekem tudod, mi volt a legkülönlegesebb így a szivarklubokból? Például, hogy karácsonykor tavaly, december 24-én még meg se volt nyitva a szegedi La Fumée szivarklub, és én, hát elnézést, de máshogy nem tudom hívni, ezt december 24-én parasztba felhívtam a tulajt, akinek meg volt a telefonszáma az interneten. Lövésből lesz a gól. Így van. Sógorom kedvenc mondása. Így van, és felhívtak és megkérdeztem, hogy mikor van nyitva, mert hogy mi itt vagyunk. Hát akkor figyelj, holnap kinyitunk nektek. Azt se tudta, hogy ki vagyok, elmentem oda, bemutatkoztam, szivaroztunk, elvoltunk, és ami a legszebb az egészben, például ott azt mondták, hogy oké, vannak klubtagjaink, de te tiszteletbeli klubtag vagy. Tehát ahogy ide eljöttünk, és nekem azt tetszik az a felfogás, amit te is közvetítesz, legyen ez egy La Fumée, de legyen ez a szivarklub adott esetben, hogy eljöttem ide, itt voltam egyszer, és annyit mondtatok, bármikor jöhetsz, egyszer itt voltál, úgyhogy gyere. Nem, ez így van. És szerintem így kellene egy szivarklubnak működnie. Nyilván abból kifolyólag, hogy mondjuk én csinálom ezt a műsort, vagy abból kifolyólag, hogy talán régen híresebb voltam, jobban forogtam a közösségi médiákban, abból kifolyólag többen ismernek, de bárki, aki most ezt a műsort nézi, ugyanúgy be tud kerülni ebbe a klubba, és ugyanúgy be tud kerülni másik klubokba is. Nyilván, ha egy zárt klubról beszélünk, nagyon egyszerű a mondatom, nyissuk ezeket a klubokat egy kicsit. Meg kell, Dani, ezt múltkor is beszéltünk erről már sokat, hogy kellenek az ilyen helyek Magyarországon. Igen. Tehát ez muszáj, azok nem fognak előre menni, ez... amelyik teljesen zárt klubok, amik abszolútba igen, véve még vendéget igen. se tudsz behozni. Én szerintem azok a klubok kezdenek el Magyarországon menni, azok a klubok kezdenek el majd fejlődni, amik ilyen hozzáállással vannak, hogy egy adott esetben egy klubtag tud behozni valakit, és hogyha tetszik, akkor az ott marad, eldönti, hogy membership-et vesz-e, vagy nem, de ez már egy választás. Azért, igen, mondjuk folytassunk, akkor később az, amely hozzáfűzök tényleg, és ez az utolsó gondolatom. Mert hogy a membership az mindig előnyökkel jár adott esetben, de fontos az, hogy szerintem olyan szivarklub legyen, ahol az emberek tudnak egymással találkozni, és ezt már elnézést, de az edzőtermekre vinném vissza, mert egy edzőterembe bemész, mindig azt szoktam mondani, hogy a társadalmi rétegek olvasztó tégelye az edzőterem. Mert hogy nem tudod azt, hogy egy maffiózó, nem tudod azt, hogy egy rendőr, nem tudod azt, hogy egy vezető bárhol, ugyanaz a ruha van rajtuk, edzőruha van rajtuk, lehet, hogy más minőség, de edzőruha van rajtuk, és ugyanúgy ember az edzőruhában találkozik egy másik emberrel az edzőruhában. És pont ez lenne a lényege a kluboknak is, és ettől fejlődne fölfele a klub, szerintem, és én ezért szeretném idézőjelbe a kis szőke-kék szemű, megcsinált mellű világbékét gyakorlatilag, mert nem szabad egymással soha harcolni. Nem. Kell versengeni, de harcolni nem szabad. Meg amit még hozzá szeretnék fűzni, tényleg utolsó utáni gondolat, hogy azért így nyilván azért óriási nagy felelősséggel jár az, hogy egy ilyen helyet mondjuk vezetsz, mondjuk te vagy a moderátor, ugyanígy ez vonatkozik egy YouTube csatornára, azért neked kell igazából, hogyha mondjuk olyan helyzet adódik, hogy mondjuk néha kell egy vonalat, de nyilván ez, hogyha már korábban mondjuk ilyen helyeken dolgoztam, vagy én olyan helyeken dolgoztam, hogy azért sokszor, nem sokszor, de azért voltunk ilyen nagyon kényes, történt egy-két nagyon kényes
eset, vagy megtörtént egy-két kellemetlen szituációban, és nyilván megtanultam, hogy hogyan kell ezeket kezelni, és ugye nyilván ez kellett ahhoz, hogy nagyon-nagyon könnyen lehet így kezelni az embereket, de nyilván ez is nagyon fontos, meg hát kell egy klub mögé egy arc, egy olyan ember, aki szívesen lát vendégül, meg aki igazából így működteti, életben tartja, meg feltölti tartalom, meg lélekkel az adott helyet. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Hogyha van kedvetek, akkor nyugodtan szóljatok, esetleg írjátok ide, hogy hol szeretnétek, hogy forgassunk legközelebb, vagy hol legyünk bármelyik klubnak a vezetősége, szerintem mi nyitottak vagyunk rá természetesen. Hogyha keresnétek Gerit, vagy szeretnétek eljönni ide, akkor azt mondta, hogy rajtam keresztül abszolút, nyugodtan. Nyilván. Tehát ezért mondom, szívesen találkozok. Ez is felajánlott dolog nektek, és én köszönöm tényleg azt, hogy itt voltál, köszönöm szépen azt, hogy megnéztétek, köszönöm szépen azt, hogy követitek a csatornát, ne felejtsétek el lájkolni és a csekkgőbe nyomni, ezt már legelején kellett volna, de ezt mindig elfelejtem. Jobb később, mint soha. És ahogy szoktam volt mondani, hogy tetszett a műsor, akkor osszátok meg a barátaitokkal, hogy pedig nem tetszett, akkor az ellenségeitekkel, hogy ők is szenvedjenek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen, Geri. Sziasztok. Köszönöm szépen, Delikát. Köszönöm. Csak füst és már semmi. Ezt majdnem elfelejtettem megint. És azt mondanám, hogy bőfüstölök, majd ki kell is sípolni, Sziasztok. Sziasztok.